Sziasztok, ez itt a Bögre csatornán, én Balázs vagyok, és folytatjuk a Crusader European Event-et. Tényleg nem szándékosan rontom el. Annyira bennem van már ez, hogy Crusader Kings 3 lesz play sorozat. Másfél éve ezt mondogatom minden videó elején, úgyhogy idő kell neki, még visszaszokok arra, hogy más is játszom. De ettől függetlenül EU4 természetesen, mert mi más. És Kongóval mennek tovább a kalandok. 13-13-14, kezd rendbe jönni a technológiánk. Ez sajnos nem lesz még elég. Bár nem látok rá az európaiakra, de hogyha kiindulnak az oszmanokból, akkor 16-16-15 kéne ahhoz, hogy ez így nagyjából fenntartható legyen. Nem is a fenntarthatóság a kérdés elsősorban, hanem az, hogy megkapjuk ezt. No Western countries ahead in any technology compared to Congo. Ez még egy darabig el fog tartani, de annak örülök, hogy sikerült utolérnünk az európaiakat, többé-kevésbé, mert mindjárt jön ugyan, konkrétan fél év múlva érkezik az új, a legújabb őrület, a globális kereskedelem, de az pont az, ami talán nagyon gyorsan tud terjedni. Hogyha szerencsém van, és aztán lesz 50 év, hogy azt befogadjuk is, hogy szintre kerüljünk vele. Congo is highest trade, na ez az, hogy Congo nem túl magas trade node. Szóval nálunk nem fog megjelenni, de például ennek van esélye, hogy ez mondjuk Kínában jelenik meg. Ja, közben a hajóimról elfeledkeztem. Ups. Ó, és azok nem fognak hazaérni időben. 12,7%-os lemorzsolódás. 12,7, igen. Nem fognak hazaérni, igaz? Nem fognak hazaérni. Kérjünk Angliától, papíron tudok tőle kérni. Fleet Basing Rights-ot. Csak akkor haza kell hoznom mondjuk. Mondjuk ő úgyse csinál már semmit. Ah, de ez nem lesz elég. Talán igen. Ah, el is süllyedt pár hajóm. Pár. De elvileg most hazaér az emberem 13 nap múlva. Addig, ha itt megállok, akkor nincsen változás. És meg tudom kérni őt, hogy hadd bézeljek a flottámmal nála. 2-1. Jó. Ez két aranyba kerül. De most úgyis csak addig kell, amíg ezek itt kicsit gyógyulnak. Szerintem oké, be is ér. És nem tudom, tudnak-e gyógyulni ténylegesen. Szerintem kéne. Igen, tudnak. Jó. Meggyűjtjük őket gyakorlatilag két aranyért. És utána pedig hazahozzuk, és aztán lemondjuk ezt a flotta jogot. Anglia rátámadt a lakotákra. Na jó, lássuk, hogy mi újság itt, hogyha én azt mondom, hogy én meg a Songhait szeretném megütni. Timbuktu például már is nem csatlakozik. 47, 67 és 66, 86, 91 ezer. Meg tudok-e venni egy 91 ezeres egyesített sereget? Jóval alacsonyabb a legtöbbnek a tekje, mint az ennyi. Nem jóval, picivel alacsonyabb. Vagy Songhainak pont akkora, oké, akkor ugyanakkora, na. És akkor mi van? De azt tűnik most a legjobb terjeszkedési iránynak. Legalább pár területet elvenni tőle itt a partvidéken, meg talán kicsit bejebb, hogy mondjuk az angolok elől elzárjuk ezt a részt. Nem szabad engedni, az angolok túl nagy hatalmat szerezzenek, mert hogyha tényleg arra megyek, hogy az egész Afrika az enyém legyen, akkor viszont előbb-utóbb összeakasztjuk a közmondásos bajszot velük. Aznak hiányzik a francnak. Ugye most még mindig annektálgatok. Beannektáljuk a következőt, ami most jelenleg Encore, és utána Burundit is csak be kéne annektálni, mert a Songhai elleni háborúban létre kell hozni egy vazalust, akit itt lehet feedelni a területekkel. Ahogy itt is létrehoztuk Ogadent, mondjuk az más kérdés, hogy minek. De létrehoztuk. És... Gyere ide. Mindenki kicsit mozogjon lejjebb. Ah, látom. Nem jó helyen vagyunk itt. Na mindegy, itt elszórom az embereket. Aztán majd kiderül, hogy mizu. Szóval, hogy itt akkor létre kell hozni, és akkor megint túl lennék a minimumon, vagyis a maximumon, és az meg hiányzik a francnak megint csak. Klérus nem sokára megbékel velem, abból jön be egy kis bevétel, plusz a rebellisek lejjebb mennek. Minimálisan. Most a lázadók itt Patéban vannak, van egy kis nagyon minimális
Partikularisták, minimális portugálok, São Tomé-ban, és megjelent a Global Trade, fent Angliában. Aha. Hát jó is, meg rossz is, olyan szempontból jó, hogy hát jobb lett volna, hogyha közel van, nyilván. De várható volt, hogy Európában lesz. Európán belül nem sokkal messzebb kerületet volna. Jó hír viszont, hogy Anglia valószínűleg hajlandó lesz megosztani velünk ezt a tudást, ahogy már korábban is volt rá példa. Jut eszembe, akkor viszont most elvileg ezeket mind le lehet venni, hiszen már imbrészeltem. No edict. No edict. Meg amúgy te is no edict, mert ez egy másik edict volt, csak más miatt. És most hol zajlik a térítés? Vagy hol zajljanak? Hol zajljanak? Hol történik térítés? Longomon fogunk templomot építeni a klérusnak. Hagy örüljenek. Hát, ha pont felmegy addig 50-re a szeretetük, és úgy visszatudok venni földeket. 30, nem fog felmenni, csak 10-et ad. És 38 felé kaptok fel, szóval nem fog felmenni. Ezzel valószínűleg várni kellett volna. Kaphatnak egyébként valami privilégiumot. Nem tudom, milyen privilégium járna nekik. Mondjuk ez a... mennyi nem? Mondjuk ez a missionary strength. Ez a szeretetüket növelni. Everyone promises on the fellowship of the group has an accepted culture against religious society. Either in the Congo culture group or has an accepted culture. Okay. A music family code which increases the strength of the code and has lost the stability of the... ez micsoda? Enables the usage of a primary cult, which increases the strength of a cult and removes the loss of stability upon the death of a monarch, but disables using other cults. Tehát gyakorlatilag választhatunk 50 évente egy primary cultot. Ha! Ez akár még izgalmas is lehet, de most szerintem nem fogok vele élni. Én növelni a missionary strength-et. Igen, ezzel, az Enforce Unity of Faith-el. Jó. Ez pedig... Royal Fires, we can afford to let them opt out. Persze, milyen barátságos emberek vagyunk, bárki kioptolhat, bárhonnan. A szomáliaiak közben nagyon boldogak az irányításunk alatt. Azt hiszem, hogy... mintha még lehetne egy elfogadott kultúra. Malaxi, azok kicsodák. Ja, ezek itt ezen a részen. Ez egy elég fontos népnek tűnik. Úgyhogy én elfogadom őket, hogy önmaguk legyenek. És akkor most ezzel nagyon meg fog nőni a bevétel is. Ha minden igaz. Mert ezek a területek... ezt se csináltam meg. Szóval ezek a területek, ahol a kultúra nem az igazi, ott alacsonyabb a bevétel idézőjelben. Tehát itt mondjuk van egy portugál kultúra. Ugye harmadával kevesebb tax, harmadával kevesebb manpower és sailor is 5 évvel kevesebb. Míg az, hogy a vallás, az pedig szintén csökkenti a taxet, a goods modused-ot és local unrested-ot. Ugye a kultúra is ad local unrested, szóval jobb, hogyha ilyen nagy területek el vannak fogadva, mert akkor nő a bevételünk is. Röviden ennyi. 858. Mondjuk még van egy kis időnk addig, hogy ténylegesen vagy hogy megjelenjen. Az oké, hogy megjelent a következő institution, azaz a Global Trade, de az nem azt jelenti, hogy már el is terjedt. Tehát még, ha minden igaz, mindig csak az nincsen kipipálva itt, hogy igen, no Western countries ahead in attack. De a no Western country embraced more institution than Congo, az még be van pipálva, mert a többiek sem embrace-elték még. Szóval ilyen szempontból mondjuk azt, hogy jók vagyunk. Az viszont probléma, hogy elköltöttem a diplópontokat. Whoops. Lehet, hogy Enkornak nem fog elkészülni az integrációja? 601. július. Ja, az határozottan nem fog elkészülni. Na várjál, mindjárt megoldom. Most az a Royal Fires megint előjött? Ez olyan stackelődik? Szóval ide kérek egy... Jó kérdés. Kérlek téged.
és továbbképzés. És akkor elvileg így 0 szaldón vagyunk. Nem, elvileg plusz 1-en vagyunk. Ja, mert az diplomata volt, igaz? Ja, a diplomatát küldtem el. Nem is baj, egyébként. Most ez így jobb lesz. Az improvisation most picit amúgy is jobb, mint a plusz diplomata. Amúgy a diplomata, szóval a dipló rep, plusz dipló repnél jobb a dipló, jobb az improvisation, amit pedig a diplomata ad. Kicsit furán vannak elnevezve néha a dolgok. Kicsit érthetetlen. 82.9, és akkor most ez majd segít nekünk azzal, hogy utolérjük itt a dipló tagben az admin taget is. Ami a militarit illeti, ugye ott 14-en vagyok, és még nem is kell megvenni. 450. Hát végül is megvetjük ezt, de fölösleges addig, amíg nem háborúzunk. Azzal gondolkozom, hogy Songhai ellen hívja be az angolokat, most ugye nem akarnak jönni. És most erről eszembe jutott, hogy el kéne költeni a favort, mert rengeteg favor van, de valamiért az Isten tudja, hogy melyik gyakornok, ember, aki először látott számítógépes játékot, találta ki, hogy milyen nagyszerű lenne. Visszaveszek földeket, mert nem érdek, elegem van a klérusból. Hogy is fellázadt a klérus? Az előbb nem lázadt fel. Mi? Oh boy. Nem baj, mert most nem tudnak semmit csinálni, tehát most mit tudnak csinálni? Elfoglalják és fétisisztává teszik? Hát alapból fétisiszta, tehát hogy whatever, ezek majd szépen visszakadtuk magától. Szóval, hogy melyik gyakornok 60-es évekből itt maradt, először látott számítógépes játékot, fejlesztő találta ki, hogy ahelyett, hogy itt volt egy gomb, amivel tudtam növelni a trustot az angoloknál, ide kell jönni, látok, nincs is emberem rá egyébként. Szóval ide kell jönni, megnyomom ezt, hogy trade favors for trust, az alapból ki kell keresni a rohadt hosszú listából, ennek a listának nem volt, nem hiányzott már az, hogy növeljék a hosszát, mindegy, és aztán meg kell várni, míg megjárja az utat a diplomatám, és lejár a cooldown, hogy én most beszéltem vele, és aztán növelhetem megint a trustot. Miért utálnak minket? Látjátok? You have no diploma to send. Várok, hogy hazérjen. Jó. Menjünk még egyszer. És most eléggé magasra szeretném növelni. Mert van mit költenem. Meg van mi bű. És egyszerűen nem tudom. Nem tudom gyorsan elkölteni. És ez a játék típusából, vagy szellemiségéből adódóan tökre elfelejtem, hogy én ezt csináltam, mert feljön 4 másik tennivaló. És ezért nem fogom kimaxolni soha. Ez a Join Offensive Wars, ez más, ez nem az. Tehát most megint nyomom, igen, kérem. Jó. Most megint feljebb ment egy picit. Amúgy most Angliának nem őszinte a mosolya. Plusz 84. Az lehetne jobb is. De ahogyha barátkozni akarok vele, akkor ugye meg kell várni, még lejár a cooldown, elküldöm. És most megint. Hiába van egy szabad emberem, nem tudom elküldeni, mert a cooldown nem járt le. Az, hogy mikor küldtetek neki diplomatákat. Ezt, aki kitalálta, az most látott először számítógépes játékot. És ilyen emberek dolgoznak most az EU4-en, és talán az EU5-ön is. Ilyen emberek kezében van, úgyhogy picit aggódom. Na, tessék már szépen felkattogni, még 2 hónap. És akkor eltűnnek ezek a gyalázatok. Excellent, rundban nőtt a base prod. Titeket egyesíteni kéne, hogy átkeljetek a nagy Shamba területeken, igaz? Nekem csak baj lesz abból, hogy ti ott vagytok. Te oda, te oda. És még mindig nincsen kimaxolva Angliával. Még mindig van 66 költhető favorem, szóval megint lejövő. Várj, request map. Tudsz adni nekem lapot, mapot a... És tessék, már eltörődött a figyelmem. Mediterráneumról. No. Oké. North Atlantic. No. Perzsia. Yes. Nem érdekel Perzsia. Ibéria. Ibéria nagyon érdekelne viszont. Ibéria rajta sincs a listán. Wow.
Balkán, az se lesz rajta. De... A Száhel övezet megvan. West African Sea, na azt adjad. Oké, 15 prestige-ért. Hát sokkal okosabb nem lettem egyébként. De kösz, és most már talán Ibéria is fel fog tűnni. Maghreb? Most veszegetek tőle ilyeneket, mert miért nem? Várok. Várok, hogy hazaérjen a... az emberem, meg hogy lejárjon a cooldown. Yay! Szóval... Ibéria továbbra is no-no. Maghreb viszont yes-yes. És ez. Szóval igen, szükségünk van egy EU5-re, mert látszólag már nem képesek meg dílelni dolgokkal a fejlesztők. Tehát nem elég, hogy azt mondom, hogy add ide nekem a térképet. Ott kell lenni egy egységemnek a szomszédban. Tehát nekem a Száhel övezetbe kéne küldeni egy egységet, vagy Egyiptomba. Hogy miért? Nincs különösebb oka. Csak így kitalálták, hogy... biztos exploitolnák a gonosz játékosok, hogyha nem lenne itt ez a dolog, úgyhogy nem engedhetjük nekik, hogy jól szórakozzanak. Különben is, mint esport, túlságosan erős ez a játék. És az esport színára kell figyelni. Látjuk már. Szerintem jöhet az Artillery Combatability Jürge, meg hozza magával a disziplinát. Disziplina plusz 5, most akkor 112 és fél a disziplina. Jó. Songhai továbbra sem akarja megtámadni Anglia? De igen, tök jó vagy. Viszont Angliának megint csak elfelejtettem, tehát ezt mondom, hogy megint félbe maradt ez a Trade Favor for Trust dolog. Ez konkrétan egy ilyen mini projekt a játékon belül. Remek. Kedvencem. Visszállt közben a klérusnak a kedve az élethez. Felküldöm itt a sereget, és akkor szerintem lassan így álljunk neki a támadásnak. Ugye Bonnie nem tudok átmenni, úgyhogy, ja, köszi, most már amúgy nem kell a Base Fleeting Rights. Arra nincs szükségem. Most az is lelassítja. Cancel Base Fleeting Rights, igen. Mert ez a flotta, ez idejön, és akkor ez majd át fogja tudni pakolgatni 34-esével. Tehát például ez egy sereg, ami át tud jönni majd ide. El fog tartani egy darabig, de amint átér... Hát kicsit rossz lesz, hogy el lesz vágva egyébként Marokkótól. Valószínűleg Songhai fog segítséget kérni Marokkótól olyan szempontból, hogy engedje, hogy átmenjenek a hajói. Vagy az emberei a területén. De ez mondjuk nekem, engem nem tesz boldoggá feltétlenül. Trade Favor for Trust. 85. Elvileg 80 felett már jók vagyunk. És akkor most akár lehet is üzenni a 6 10 prestige 50 admin pont. Vidd a prestige-et, admin pontot nem adok. Az nekem nagyon kedves most. Úgyhogy próbáljunk meg egy ilyen háborút. Ha majd hazaér az emberem 25 nap. Most viszont integrálni akartam, nem? Még egy utolsót. 152... 55... Ó... Burundit akartam, de őt most semmilyen körülmények között nem tudjuk elkezdeni. Végülis Makuát is lehet, de neki még alacsonyabb a szeretete. Hát akkor... akkor Burundit fogjuk majd. De most már nem várok tovább a háborúval. Addig meg majd, nem tudom, felmegy a barátság, vagy ami ilyesmi. Az igazi barátság az, amit a háború alatt szerzünk. Elég baj, hogy amúgy itt van ez a sereg. Mert azon el fogja tudni foglalni Idzsebut. Várj, hogyha tőled kérek military access-t, az nem kerül semmibe. És át tudok oda rögtön menni a hadseregemmel, és hogyha ugye olyan területen átsorgok, ami olyan országhoz tartozik, ami szintén becsatlakozik a háborúba, akkor nem kapok fekete zászlót. Tehát én is el tudok indulni egy időben velük. És akkor két irányból érkezem. Csak ha végre odaérne a Duda... Jó, meg is van. Tehát te rögtön átjössz. Mert nem tudod elvinni. 34, 36, oké. Okay. Szóval akkor te átjössz ide. Elvileg egy pillanat alatt.
Erre elvisz onnan a seregét. De fura vagy. Te Anglia. Na mindegy. Amíg engedett, hogy én belőled induljak ki, addig nekem végül is még jobb is, hogyha innen megyünk. És remélem, hogy Anglia közben nem üzenhetett senkinek. Vagyis hazatüzen, de úgy látszik, hogy így csatlakozik. Clare War, England, ugye csak szívességet kérek tőle. És legyen Ijebu a Wargor. Jolof, Ayr és Kongér csatlakozik. Ayr lehetne Kublidzsön, de nem lesz, mert csak magával rend újabb embereket. Ez is elég lesz amúgy ilyen 90 ezres ember mérettel megküzdeni. Ott partra szállok, és akkor elfogjuk gyorsan ezeket a területeket. És reméljük, hogy Anglia visszafordul, és jön nekünk segíteni. Hát, ha nem, akkor bendezünk a Duduban. 60, 70, majdnem 70 ezer sereg van ott, de az aztán nem lesz elég semmire. Annyi, hogy tök jó, hogy itt van ez a terület, hogy innen is el tudok indulni, ez hasznos. De itt kell lenni egy komoly angol seregnek, hogy valamit tudjunk ezzel kezdeni, plusz azt sem szabad elfelejteni. Itt van egy erőd? Vagy miért nem tudok olyó felé menni? Ja, Benin miatt. Pedig azt a sereget el akartam kapni. Szóval azt sem szabad elfelejteni, hogy... hogy ők azért ilyen egy nagy blokkban tudnak védekezni, és ez a sereg, ez nem tud átmenni, vagy nem tud besegíteni ennek a seregnek addig, amíg Benin nem esett el. Úgyhogy most őrült tempóban kéne haladni a Benin elfoglalásával. Na te ott vagy, Gold Coastra mész. Az nekem nem rossz, mert Vidán át el tudok kapni. És azt meg tudom nyerni. Remélhetőleg. Közben itt már jön egy sereg, és ő valószínűleg ezt akarja megölni. Ami teljesen jogos. Ó, nem, ide jön. Komolyan? Azt meg tudod nyerni, úgy érzed? Akkor jövök segíteni. Ó, itt azért komoly csaták lesznek. Ú, de rosszul indulunk. Mi az őrült morál különbség? 3.2 a 3.6-hoz képest. Az sok. Az veszélyesen sok, főleg nagyon, úgyhogy nagyon rosszakat dobunk. A Beninnél megnyertük a csatát, ez jó. Viszont itt nem biztos, hát itt nem fogjuk megnyerni. Konkrétan. Nem. És ide vonulunk vissza egészen, Gabuig. Szóval ez itt nagy kalamajkában van most, vagy nagy slamasztikában. Barázsolni tudunk. Ó, tudunk barázsolni. 50 pontért cserébe, vagy megvesszük a jobb. Len morál plusz egy, ez kell. Jó, ez kell, igazad van. Ez a plusz morál, erre szükség van. Ez figyelhettem volna rá, hogy ez ilyet ad. És tudod mit? Legyen még egy barázs is. Nem tudom, melyik fajta barázs legyen. Artillery Breach és a Naval barázs között nem hiszem, hogy van különbség. De sosem nyomtam még meg ezt a gombot, úgyhogy most itt van. Itt lett ennek is az ideje. Azt hiszem ugyanazt csinálja ez a két gomb, csak az egyik a... Az artilleryből jön, a másik pedig a tűzérségből, a másik pedig a flottából. Meghalt a vezetőnk. Ú, viszont megnyertük az ostromot. Jó. Nem tudok új vezetőt venni. Viszont őt meg tudnám verni, illetve tudsz ide kapni egy vezetőt. Szerintem őt meg tudjuk verni. Csak lokkoljon be. Még nem lokkolt be. Na, most meg belokkolt. Sajnos ilyen segítség, az viszont kicsit már sok lesz együtt. A hajócsatát megnyerjük, az oké. Okay. És ott az előny. 4.3, 4.4, minimálisan van kevesebb. Morálunk viszont a disziplínánk jóval magasabb. Persze, hogy ezek beérkeznek, az nem ér be időben. És így már be van lokkolva, stackwipoltuk a sereget. Ahó, ez nagyon szép volt. Nagyon, most nagyon látszott, hogy mennyit számít az a disziplína különbség. És valószínűleg ez is ugyanígy fog alakulni, hiába jön segítség. Mondjuk elég sok segítség jön. Az tény. Nyerjük meg, nyerjük meg. Ez az! Jézusom! Nincs egy szünetünk, egy másodpercnyi szünet, de sorra nyerjük az ütközeteket. Na mi, meg lesz ez is? Mielőtt beérkezik? Nem, beérkezett, de talán még így is meg lesz. Így is megvan. Hú. Ez brutális volt, közben elindulok visszafelé ezzel a sereggel. Ide kell majd egy tábornok.
Hát most hogyan tovább? Rengeteg csata győzelem volt most ez így egyben. El kell foglalnunk mindent gyakorlatilag. Azért is, hogyha erre megyek, mert itt van Kongó. Oh no. Oh no. Hát itt most a közelben nincs senki. Ajajajajajajajajaj. Ezeket kell lehozni. Ide csak világ összes területét elfoglalják. Július 14, tehát akkor július, június, augusztus mondjuk 10-e körül kell elkattintani ezt az eseményt. Ha jól számolok. És elvileg neked itt meg lesz. Itt azért ketté osztom ezt, hogy gyorsabban haladjunk. De nagyon figyelnem kell, hogy ez így rendben legyen. Jó, elvileg ide tudok hozni egy új vezetőt. Nem is rossz. 3-4-2. Unit type-okat egyenlőre nem merem beadni, mert ugye az lecsökkenti a morált. Arra meg úgy igazán senkinek nincsen szüksége. Idea és plantation. Jó, azt hagyjuk. Hopp, ezt viszont le kell kattintani, igaz, azt mondtam. Sajnos Buharát át fogják téríteni így katolikusra. Sőt, még valószínűleg más területeket is. Mert ez sose fog megérkezni oda. Te mehetsz tovább Ojóba, te meg majd Ifébe. Most elsődleges ez, és hogyha majd visszaérnek itt az embereim, akkor mehetünk esetleg megint egy csatát vállalni. De eddig jó. Anglia nem igazán tette még oda magát. Aha, ez viszont gond. Lehet, de én inkább lehetőséget látok benne. Megvárom, még belokkol. Igen, belokkolt, és átmegyünk segíteni. Mondja, hogy ezeket így egyesítem. Még itt jön a segítség. Nagyon nagy morál előnyel indulunk valamiért most éppen, és kaptunk 10.000 manpower-t. Szóval arra most így elég nagy szükség volt. Veszélyes ez a háború, mert folyamatosan képzi a katonákat. És folyamatosan résen kell lenni. Tehát itt már is 34.000-en összeálltak. Nem is értem, mi történik itt. De jön innen délről is a segítség. És ott van egy rögtön egy nagy csata. Na, még egy megjelent. Srácok, muszáj ezt? Hát... Manyikába mennek éppen. November, december, január 29-én kell elkattintani. Na, ezt már lehet nem nyerjük meg. De úgy tűnik, hogy igen. Óriási, óriási. Ugye panaszkodtam, hogy mennyire rosszak a rosszul teljesít a seregem, de most meg amúgy tök jól. Lehet meg kéne, kéne akkor viszont ostromolni Kongot, hogy megköthessük a különbékét vele. Ami valószínűleg csak pénzt fog jelenteni. Jó, Manyika, azt is elfoglalták. Egyre több a keresztény itt. Sajnos, de talán ez most már ennyi lesz, ezt pedig le kell kattintani szintén. Még ez is meg lesz, de utána már talán meg tudjuk állítani ezt az őrületet. Hondó, Idach, Pindinga, ezek gyönyörű nevű városok, települések. Mindegyikre szükségem van az életemben. Tudod mit? Csináljuk így. Te elindulsz így, te pedig így. Csak hogy haladjunk a dolgokkal. Jó, itt van egy 5.6-os sereg. Azt lehet meg kéne próbálni levadászni. Párat ledobok magamról, akik rögtön elkezdhetnek itt ostromolgatni. Na mondjuk Ojóban azt megkínolni ezt a sereget, mielőtt még valaki más is jön segíteni neki. 42% jó magasról kezdődik Kongostroma. És 15.8, tehát ott van megint egy nagy sereg. És az pedig délnek indul, úgy látom, megpróbálja. Itt lesz egy csata? Nem, itt lesz a csata. Azt viszont nem fogjuk tudni elkapni. Jó, szerencsére meggondolta magát. Az a baj, ez itt egy nagyon komoly folyó átkerés lesz. Nem gondolnám magad? Én meggondolnám magad a helyedben. Remélem odaérek időben. Kong... Ezek szonghályi seregek, szóval nem számít annyira. Konggal nem akarok semmi extrát, Kongtól kell pénz, azt ennyi.
De abból legalább sok. Ez így adna nekem 137-et a 140-ből. Na ennyit arról, hogy az angolok segítenek. Hát semmit nem csinálnak a jó emberek. Ó, ez egy jó csatának indult, és jó is lenne, hogyha nem érkezne meg holnap az erősítés. Így már nem biztos, hogy annyira kiváló lesz. Bár a folyó átkörés az rosszul érintheti őket, és jön még 8.8. Na ezt nem tudom, hogy honnan szerzik ilyenkor ezeket az embereket. Kicsit furi. Lássuk be. Hú, itt két lehetőségünk is van a diplomatic move-ra. 50 diplópont, vagy pedig 25 diplópont, és mindenki 50 pluszra szeret. Marokkó, Etiópia, Portugália. Kérem az 50 diplópontomat, és most ez a csata érjen véget, aztán viszont a epizód is véget fog érni. És még mindig jönnek. Hogy, honnan vannak ennyien? És ott van 10 000 ember. Elmész te a francba. Elmész te a francba. Honnan szerez ilyen embereket? Ennyi embert. Hát ne viccelj már velem. Hát ez még viccnek is rossz. Mennyit fogsz stackwipe-olni? Remélem a nagyságem ezt stackwipe-olja. Hát végül is majdnem. 9.6. Ja, stackwipe-olt egy nagy seregemet. De jó. Azt muszáj visszaépíteni. 71.3.3. Jó, ezt még gyorsan megépítem. Mert anélkül remélet az élet. Ah, Istenem, hogy honnan szüli ki ilyenkor ezeket az embereket, azt én nem tudom. De majd hát, ha az EU-5. Mondom, az EU-5 nem jöhet elég korán. Egyszerűen nem. Na mindegy, a következő részben folytatjuk ezt a háborút. Mindenképpen tehát jól haladunk, nem akkora bukás egyelőre, mint a madagaszkári háború volt elsőre, de azért vannak érdekességek. Köszönöm a figyelmet, találkozunk legközelebb. Sziasztok!